Egy hal élete. Ez mit Úristen, a publikum nem bírja. Hol vágom körbe így? Követélmesen nem mi a címen? Hát itt, igen, mert nem, szerintem rossz itt a... Kösz! Valahol itt! De mit vettél fel? Ezt, hogy tetszsikukat hatni. Az. És le kell most mosni? De ezt hozzá sem tudok kezdeni. De mikor vettél De fel? Kriszti, ezt hozzá sem tudok kezdeni. Igen? Most tudok kezdeni, ez fagyott, bazd meg. Szevasztok! Hát a kopolcsúly, amit pirosat, hogy tuti, hogy jó. Akkor Geri, az a legtárgyas a legjobb. Arra a 3 napra végzékbe. Jó, meg kell mosni. Mindig kirakják. Mit csak úgy, bazd meg. Tiri, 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 tiri. Mutasd. Csak gyorsan, mert keci hideg. Azért kell vele. Hol van? Nem akarom tudni, hogy mi. És itt rohadt vagy, itt mi van vele? Dehogy, ez a pikk. Rohad. Élő halak. Nem vannak rohadt a halak. A bedét megmosod? De rohadt halak. Ez ám a hullamosás. Most már nem fog. Á, csúszik, bazd meg. Ne fürgyél le, ha. Meg se tudom fogni, öcsém, csak én vagyok ilyen szerencsétlen. Ne fürgyél le, ha. Majd sérül. Gyere, öcsém. Adrián, ez megy a halottas házba. Ez lesz a hullamosó. Nem mosom róla, ez a tudtos, mert én nem tudom fel. Hullamosolás. Dead body. De nem mosom Water girl. De? És beszólna. Hé, köcsög, ez Engedj meleg. bele vizet. Bocs. Hány liter fél meg? Ez hülye. Hány köpcentis? Mi a halad Teszel van? bele benzint, lehet elindul. Hol van a tartálya? Hol kell beletölteni? Jön belőle a víz, hallod? Régen volt ilyen párnám otthon, azt is így ki lehetett nyitni, és bele lehetett pakolni, tudod? Ez is olyan... Hazaviszem, bele lehet pakolni, Igen. ráfekszek. Uszak is hal, uszak.